Jó estét kívánok, kedves nézőink! Önök a Kecskeméti Televízió híradóját látják pénteken este 19 órakor. Nézzük a mai nap legfontosabb híreit röviden. Idén is megünnepelték Kecskemét város napját, ahol az idei önkormányzati díjakat is átadták. Mintegy 105 millió forintos beruházás megvalósításához 72 millió forint Európai Uniós támogatást nyert a márka. Kellemes idő és séta várta a nyugdíjasokat a Benkó Zoltán Szabadidő Központban pénteken délelőtt. A hagyományok szerint idén is megünnepelték Kecskemét város napját. A járványügyi helyzet miatt rendhagyó módon a rendezvényen adták át az önkormányzat összes díját és a legrangosabb helyi elismeréseket is. A Kecskemét City Ballett táncművészeinek műsorával vette kezdetét az Otthon mozi színpadán az idei városnapi díjátadó ünnepség. A vendégek az Anna Karenina című előadás egy részletét láthatták. Október 2-a Kecskemét életében minden esztendőben kiemelkedő napnak számít, hiszen ekkor ünnepeljük a híres várost. Nagy Lajos korából egy 1368. október 2-án keltezett oklevél említi először Kecskemétet, mint mezővárost. Az idei évben a járványügyi előírások a városnapjának megtartására is hatással voltak. Valamennyi önkormányzati díjat a péntek délutáni ünnepségen adták át az arra érdemeseknek. Az első elismerést Szemreiné Pataki Klaudia polgármester nyújtotta át a 2019-2020-as tanév Kecskemét város polgára leszek verseny első díjazottjainak, a Kecskeméti Református Általános Iskola csapatának. A Kecskemét közművelődéséért díjat Szilágyi Áron vehette át Szeberényi Gyula Tamás alpolgármestertől. Az ifjúság a közösségért díjat a HIFI, Híres Fiatalok Egyesületnek, a Kecskemét ifjúságáért díjat a Kecskeméti Spartakusz Sportkör és Közösségi Térnek, a Kecskemét sportjáért díjat pedig Probojácné Túri Évának ítélték oda 2020-ban. Az év Kecskeméti civil szervezete díjat az Ölelő Kéz Ápolási és Hospice Alapítvány nevében dr. Fáji Tamás névette át dr. Zombor Gábor országgyűlési képviselőtől. A Bozsó János díjat Gór Imre festőművésznek ítélték oda. A Pro Urbe elismerést posztumusz kapta meg dr. Adorján Mihály. Özvegye dr. Adorján Mihály névette át a díjat. Szabó Attilának dr. Salac László országgyűlési képviselő adta át a Matthias János díjat. A Tóth László díjat pedig Noszlopi Nagy Miklós kapta meg. Posztumusz Katona József díjat ítéltek oda dr. Király László Györgynek, amit Szemreiné Pataki Klaudia polgármester adott át dr. Királyné Dobák Zitának. A Kada Elek díjat Tormási Attila, míg a Kodály Zoltán díjat Héja Bella Emerencia vehette át. A gála műsor végi köszöntőjében Szemereiné Pataki Klaudia polgármester kiemelte, a pandémia sem tudja elnyomni a kecskemétiek erejét és kitartását. Kedves díjazottak, gratulálok Önöknek, és hálásan köszönöm munkájukat, teljesítményüket. Ez az a kecskeméti erő, amely évszázadokon át folyamatosan előre viszi és fejleszti városunkat. Ezt az erőt jelképezi a városnapi gálaestünk fináléja is. A Kecskemét City Ballett nemesen visszafogott, temperamentumos, pikánsan paprikás produkcióját, a Piros Aranyak és Erős Pisták című koreográfiát mutatta be. A városnapi gálaest további díjazottjainak névsorát megtalálják a www.híres.hu hírportálunkon. Mintegy 105 millió forintos beruházás megvalósításához 72 millió forint Európai Uniós támogatást nyert a márka. Az üdítőgyártó cég kapacitásbővítő beruházásának bejelentésén részt vett Varga Mihály pénzügyminiszter és dr. Salac László országgyűlési képviselő is. A politikusok hangsúlyozták, a magyar gazdaságpolitika elsődleges célja a munkahelyek, vállalkozások megvédése, ehhez a beruházások támogatása a leghatásosabb eszköz. 140 millió palack üdítőt gyárt évente a márka. A cég azonban most tovább fejleszti gyárát, működését és piacait. A vállalat sikerrel pályázott a kormány gazdaságfejlesztési és innovációs operatív programján, mely során mintegy 105 millió forintos beruházás megvalósításához 72 millió forint Európai Uniós támogatást nyert a cég.
Elkezdtünk új fejlesztéseket az idei évben, érkeztek új gépek bent az üzemben, elkezdtünk egy napelempark bővítést, és most ezen a pályázat eredményeképpen el tudjuk azt kezdeni, ami egy nagy álmunk volt, hogy a tiszta terünkben, benne a steril környezetben egy légtechnikai fejlesztést fogunk végigcsinálni, ami elhozza azt, hogy tovább tudjuk növelni a steril környezetet az üzemben, ezáltal tovább tudjuk a tartósítószermentes termékeknek a fejlesztését végezni. Mindez garantálja a munkahelyek megtartását is. Továbbá új informatikai eszközökkel erősítik a távmunka lehetőségét, megújítják a saját biológiai szennyvíztelep technológiáját, növelve ezzel a hatékonyságot a fajlagos gyártási költségek csökkenésével. Dr. Salac László országgyűlési képviselő a szerződés aláírási ünnepségén elmondta, Bács-Kiskun megye mindig is az ország éléstára volt, és ebbe tökéletesen beleilleszkedik a márkagyár. Kecskemét és környéke hazánk egyik legenergikusabban fejlődő ipari régiójává is vált. A robosztus gépipari fejlődés mellé fel kellett zárkóznia a mezőgazdaságnak és a mezőgazdaságon alapuló élelmiszerfeldolgozó iparnak is. A most záruló uniós ciklus kulcskérdése, hogy meg tudjuk-e erősíteni a magyar kis- és középvállalkozói szektort, és hogy az alapanyagokat minél nagyobb feldolgozottsági szinten tudjuk értékesíteni. Varga Mihály az eseményen elmondta, a cél az, hogy Magyarország megerősödve kerüljön ki a járványból. A pénzügyminiszter kiemelte, a magyar gazdaságpolitika elsődleges célja a munkahelyek és a vállalkozások megvédése. Akkor tudunk eredményesen védekezni, hogyha az emberéletek védelme mellett fönntartjuk a gazdaság egészséges működését, megpróbáljuk megőrizni a munkahelyeket, megőrizni a családok életszínvonalát, életminőségét. Varga Mihály emlékeztetett, a gazdaságvédelmi intézkedések folytatódnak a következő hónapokban is. Befejezték az utolsó simításokat is a Nemzeti Művelődési Intézet új székházán. Bár az épületet hivatalosan holnap nyitják meg, stábunk ma ellátogatott az intézetbe, ahol Závogyán Magdolna várt a kollégáinkat. A Nemzeti Művelődési Intézet ügyvezetője azt mondta, ezek a történetek hitet és erőt sugároznak minden magyar embernek. Kisfilm mutatja be a Nemzeti Művelődési Intézet új székházát, melynek létrejötte mérföldkő jelentőségű változást jelent a közművelődési szakterület, valamint a Kárpát-medencei közművelődési szervezetek feladatellátása tekintetében is. A funkciója, feladata, hogy a Kárpát-medencében levő 6000 közművelődési intézménynek a szakmai képzését itt valósítjuk meg. 22000 dolgoznak ma ebben a szakterületen, és gyakorlatilag, mintha egy pedagógus képzés van, így nálunk is a közművelődési szakembereknek a képzését mi valósítjuk meg. Az intézet ügyvezetője szerint a székház megépítése iránytűként szolgálhat a magyar nemzet gyökereinek küldetésének megértéséhez, valamint segítenek, hogy hozzájáruljunk kultúránk megőrzéséhez, átörökítéséhez és gyarapításához. Nagyon fontos számunkra az elszakított nemzetrészeknek is a közművelődési feladat ellátásának a mentorálása, illetve a módszertani segítségnyújtása. A magyar kormány által közel 3,2 milliárd forint összegű beruházásnak köszönhetően Lakiteleken a Hungarikum ligetben épülhetett meg a székház, melyet holnap délelőtt adnak át. Kályhákat adtak át ma délután a Vojtila Barátság Központ udvarán. 8 szociálisan rászoruló család kapott tüzelőberendezést egy-egy nemes lelkű támogató jóvoltából. Ragyogó napsütésben, de már a fázós napokra készülve adtak át kályhákat ma délután 8 rászoruló család képviselőinek a Vojtila Barátság Központ udvarán. Ezúttal is jó részt kecskeméti, illetve környékbeli vállalkozások álltak az Assisi Szent Ferenc emléknapjához kapcsolódó adományozás mellé. A kályhák ünnepélyes átadásán dr. Szeberényi Gyula Tamás alpolgármester arról beszélt, egy város vezetése sok megoldandó feladattal szembesül, és ezek közül az egyik legégetőbb a szegénység elleni küzdelem. A szegénység ugyanis visszahúz, nem segít kibontakoztatni a tehetséget és képességeket. Mint mondta, a hosszú távú projektek mellett a mostanihoz hasonló azonnali konkrét segítségnyújtásokra is szükség van.
A szponzorok képviseletében dr. Finta József érseki helynök a Nagy templom plébánosa mondott beszédet. Hangsúlyozta, Assisi Szent Ferenc Jézust akarta követni, és azt látta a körülötte lévő embereken, hogy akik nagyon ragaszkodnak a földi javakhoz, azok nem tudják tiszta szívvel megtenni ezt. Az alkalmat a Kodály iskola kórusának szolgálata tette igazán ünnepivé. Idén első alkalommal adták át a Wojtyla Barátság Központban a közelmúltban alapított Assisi Szent Ferenc emlékdíjat. Az elismerést Gulyás János, a Bács Zöldért ZRT kereskedelmi igazgatója vehette át a népkonyháért tett jó szolgálati munkájának megbecsüléseként pénteken délelőtt. Az ünnepeltet Enger Jakabné alpolgármester köszöntötte a városvezetés nevében. Szent Ferenc napjához kapcsolódóan adták át első alkalommal az Assisi Szent Ferenc emlékdíjat a Wojtyla ház előtt. Az ünnepségen Farkas Pál ismertette Szent Ferenc életútját, majd elmondta, hogy a kitüntetéssel olyan magánszemélyeknek kívánják hálájukat, nagyra becsülésüket kifejezni, akik segítik a népkonyha misszióját. Első alkalommal Gulyás János, a Bács Zöldért ZRT kereskedelmi igazgatója érdemelte ki a kitüntetést. A díjazott rendszeresen támogatja a Wojtyla Barátság Központ sors közösségét zöldség, gyümölcs adományokkal, de hozzájárul a népkonyha épületének folyamatos karbantartásához, megújulásához is. Gulyás Jánost Engert Jakabné alpolgármester köszöntötte az ünnepségen a városvezetés nevében. Kiemelte, méltán lehet büszke arra, hogy Assisi Szent Ferencről elnevezett díjban részesült. Ő ugyanis olyan szellemi örökséget hagyott ránk, amelyre érdemes feltenni az életünket. Farkas P. József, a Wojtyla ház alapító igazgatója, Balanyi Károly, Agnus Dei című alkotását ajándékozta a díj mellé. Mától egy héten keresztül látható a Deák téren a Szent István szobor mögött az a tablókiállítás, amely a Rudolf Laktanya történetét, a kaszárnyában zajló huszárélet mindennapjait mutatja be. A tablókat október 9-ig lehet megtekinteni. Az 1867-es kiegyezést követően létrejött császári és királyi közös hadsereg 1870-től jelentős katonai állomás helyé kívánta fejleszteni Kecskemétet. A komolyabb kaszárnya építkezések Lestár Péter polgármestersége idején kezdődtek, miután Kecskemét hatalmas pusztáival, főként lovassági állomáshelynek volt kiválóan alkalmas, az új huszárlaktanya építése 1886-ban kezdődött el, melyet 1887-ben adtak át. Az épület együttest közkívánatra Habsburg Rudolf trónörökösről és altábornagyról nevezték el, ma Rudolf laktanyaként ismerjük. A II. Világháború után az 1950-es években a Rudolf laktanya szovjet kezelésbe került. Az orosz alakulatok 1989-ig használták a komplexumot. Távozásukkal a Rudolf laktanya több mint 100 év után végleg megszűnt katonai objektumként szerepelni Kecskemét történetében. Az őszi helyi termék ünnephez kapcsolódó a Rudolf laktanya öröksége című kiállítás a laktanya körül kialakult sport és szabadidő eltöltés történelmi pillanatait is bemutatja. A tárlat anyagát Hajagos Csaba történész muzeológus, kulturális örökségvédelmi szakértő állította össze. Kellemes idő és séta várta a nyugdíjasokat a Benkó Zoltán szabadidőközpontban pénteken délelőtt. A hagyományos séta az egészségért elnevezésű programot eredetileg júniusban tartották volna meg, azonban a koronavírus miatt ez most októberre tolódott. A programot a Nyugdíjasok Klubjainak Megyei Jogú Városi Szövetsége szervezte. Erre nem megyünk jobbra! Kellemes sétát tehettek az idősek a mai napon a Benkó Zoltán Szabadidőközpontban a Nyugdíjasok Klubjainak Megyei Jogú Városi Szövetsége programja alkalmából. A nyugdíjasoknak is kell, hogy mozogjanak. Sok olyan programot csinálunk, ami ilyen mozgásos program, ez is abba a programba tartozik, és hát szeretnénk, hogyha a nyugdíjasok minél többet jönnének, sétálnának, és ebbe a gyönyörű környezetbe máskor is eljönnének sétálni. A séta az egészségért elnevezésű programot eredetileg júniusban tartották volna meg. Azonban a koronavírus miatt októberben lett lehetőségük bepótolni. Sokan várták már nagyon ezt az eseményt, mivel ilyenkor találkozhatnak régi ismerőseikkel, illetve fontos számukra a mozgás is. Maga ez, hogy itt találkozom a többi ismerősökkel, meg a klubtagokkal, meg maga az, hogy ez a séta, ez egy nagyon jó dolog.
A mai napon két útvonal közül választhattak a résztvevők, akiknek nehezebben ment a séta, őket közel 2 kilométeres túra várta. Viszont a bátrabbak 1-6 kilométeres sétát tehettek a szabadidő központ területén. A célállomás mindkét esetben a domb teteje volt. A séta az egészségért eseményről bővebb összeállítást jövő heti Sziasztok magazinunkban láthatnak. Megnyitották ma délután a kecskeméti vert csipke készítők 10 éves jubileumi kiállítását a Tudomány és Művészetek Házában. A tárlatot Szabó Károlyné, a Dunatisza Közi Népművészeti Egyesület elnöke nyitotta meg, aki a kiállításon bemutatkozó kecskeméti felnőtt és ifjúsági, valamint a ballószögi Kossuth Lajos Általános Iskola vert csipke készítőket munkájukat elismerő oklevélben részesítette. A tárlatot október 3-ától 8-áig tekinthetik meg az érdeklődők, délelőtt 10 és délután 5 óra között. A belépés díjtalan, a védőmaszk használata azonban kötelező. Adásunkkal egy időben mutatja be a kecskeméti Katona József Nemzeti Színház az évad első premierjeként a Légy jó, mint halálig című musicalt. Moritz Zsigmond a saját sorsát írta meg regényben, amelyből 1991-ben született musical Kocsák Tibor és Miklós Tibor jóvoltából. Az előadást Nagy Viktor rendezte. A Légy jó, mint halálig musical változata 1991-ben született meg, az akkor 125 éves Debreceni Csokonai Színház jubileumára. Akkor 6 éven át folyamatosan műsoron volt a Cívisvárosban, több mint 150-szer játszották. A darab azóta komoly karriert futott be itthon és külföldön egyaránt. A történet szerint Nyilas Misi, a főhős, a szegényes szülői ház emlékével, érzékeny lélekkel és a felnőttek iránt érzett határtalan bizalommal érkezik meg a Debreceni Református Kollégiumba. Az erős önérzetű diákot kiváló képességei hamar osztály elsővé emelik, de rövidesen tapasztalnia kell, hogy nem csak a társai, a tanárai is részrehajlók kivételeznek a tehetősebb diákokkal. És amikor vállalt munkái a korrepetálás és a felolvasás kapcsán megismerkedik a felnőttek világával, a gyermeki hit, a feltétlen bizalom és a felnőttek iránti tisztelet szép lassan semmivé foszlik benne. Nem akar már többé debreceni diák lenni. A napjainkig érvényes történetet eddig már több ezer alkalommal vitték színre, szinte mindig előre garantálható sikerrel. Nagyon jó paszba volt a zeneszerző is, meg a szövegíró is, amikor ezt megcsinálták, ezt a darabot, hogy rettentesen jó ráéreztek a hangulatára, nagyszerű dramaturgiája van, tehát azt gondolom, hogy nem véletlenül játszotta ezt az országba nagyon sok színház, azt lehet mondani, hogy majdnem mindegyik színház játszott a vidéken is, és a fővárosban is. Nyilas Misi szerepét ketten alakítják. Molnár André Lukács és Kecskeméti Bence Odin. Az általunk rögzített főpróbán épp Kecskeméti Bence volt soron. Török János szerepében Orth Pétert, Valkai tanár úr szerepében Aradi Imrét láttuk. Fontos feladata van Hegedűs Zoltánnak, Hajdú Melindának, Csombor Teréznek, és az egyetemi hallgató Szabó Dorottyának is. Erénye az előadásnak, hogy az egész társulat, beleértve a 11 fős gyerekkórust is, kiválóan énekel. Az egyszerű, de nagyon funkcionális Tér Horesnyi Balázs munkája, a jelmezeket Rátkai Erzsébet tervezte, a koreográfus Gyenes Ildikó volt. A színház zenekarát Drucker Péter vezényelte. 214 díszmadarat csodálhatunk meg október 4-ig, vasárnap délutánig a Hírös Agóra emeleti kiállítótermében nyílt kiállításon. A Művelődési Központ Díszmadártenyésztő Klubjának rendezvényén megismerkedhetünk a papagájok, pintyek és egzóták életével, és információkat kaphatunk arról is, hogyan kell őket otthon tartani. Cinege István, a Díszmadártenyésztő Klub vezetője elmondta, vannak kézzel nevelt jákó papagájai is. A pár hónapos madarakat a gyerekek megsimogathatták, és természetfilmek is várják a kicsiket, megismerkedve így az állatvilággal. A kiállítás vasárnap 16 óráig várja a látogatókat a Hírös Agóra Kulturális Központ emeleti termében. A kiállításról bővebb összeállítást láthatnak kiemelő magazinunkban. Most pedig nézzük a mai nap legfőbb híreit, még egyszer röviden.
Idén is megünnepelték Kecskemét városnapját. A járványügyi helyzet miatt rendhagyó módon a rendezvényen adták át az önkormányzat összes díját és a legrangosabb helyi elismeréseket is. Mintegy 105 millió forintos beruházás megvalósításához 72 millió forint európai uniós támogatást nyert a márka. Az üdítőgyártó cég kapacitásbővítő beruházásának bejelentésén részt vett Varga Mihály pénzügyminiszter és dr. Salasz László országgyűlési képviselő is. Kellemes idő és séta várta a nyugdíjasokat a Benkó Zoltán szabadidőközpontban pénteken délelőtt. A programot a Nyugdíjasok Klubjainak Megyei Jogú Városi Szövetsége szervezte. Kályhákat adtak át ma délután a Bojtila Barátság Központ udvarán. 8 szociálisan rászoruló család kapott tüzelőberendezést egy-egy nemes lelkű támogató jóvoltából. Önök a híres híreket, a Kecskeméti Televízió híradóját látták. Hamarosan folytatjuk a kiemelővel. Mai magazinunkban vendégünk lesz Szedlacsek Emília, a Nemzeti Művelődési Intézet szakmai igazgatója. Befejezték az utolsó simításokat is a Nemzeti Művelődési Intézet új székházán. Ebből az apropóból egy kicsit visszatekintünk vele a szervezet elmúlt közel egy évére. Ezt követően a ma indult helyi termék ünnep látványosságaiból is ízelítőt adunk. Végezetül az Állatok Világnapja előtt tisztelegve két színes anyaggal is bemutatjuk önöknek a természet szerelmeseit. Olvassák és nézzék hírportálunkat, a címe hírös.hu. A híres híreket 20 óra 30 perckor, 22 órakor, éjszaka a képújság idejében 2 óránként, valamint reggel 7 és fél 9-kor ismételjük meg. Ezen kívül a kecskemétitv.hu weboldalon bármikor megtekinthetik. A Hét című heti hír összefoglalót szombat és vasárnap 19 óra 30 perckor, illetve hétfőn reggel 7 és 9 órakor láthatják. Köszönöm ma esti megtisztelő figyelmüket, további szép estét kívánok, viszontlátásra! Szombaton napközben a legtöbb helyen csapadék nem várható, csupán késő délután az Alpok alján alakulhat ki egy-egy futózápor. Az ország nagy részén túlnyomóan napos időre van kilátás. Az élénk erős délkeleti szélben 24-31 fokot mérhetünk. Az esti órákban nyugat felől hideg front érkezik záporokkal, zivatarokkal, viharos széllel. Vasárnap a front kelet felé tart, majd reggel a Dunától keletre délután a Tiszántúlon alakulhat még ki eső zápor-zivatar. A front mögött újra kisüt a nap, a déli-délnyugati szél élénk erős marad. Hétfőn erős déli-délnyugati szélre kell készülni, és a napos időszakokat megszakítva, keleten, észak-keleten elszórtan záporokra, zivatarokra is számíthatunk. 22-29 fok között alakul a hőmérséklet. Október 2-a a városnapja. 1368-ban egy latin nyelven íródott oklevélben ezen a napon említették meg Kecskemétet először mezővárosként. A kecskeméti közgyűlés 2006-os döntése óta minden évben városi ünnepségen emlékezünk meg elődeinkről, és ezen a gálán ismerik el napjaink kiemelkedő teljesítményeit, értékeit. Ekkor adják át a Kadaelek, a Katona József, Kodály Zoltán és a Tóth László díjakat. Amikor az elmúlt évben itt álltunk önök előtt, és egy olyan újszerű kezdeményezéssel próbálkoztunk, hogy ezt a korábban kicsit elfeledett, nem igazán
élő ünnepet, a város ünnepét hogyan tudjuk ténylegesen a kecskemétiek ünnepévé tenni, akkor az volt az ötletünk, hogy ezen a napon a kecskemétiek adjanak ajándékot a kecskemétieknek, és úgy gondolom, a mai estén is ezt tapasztaltuk, olyan értékeink vannak, olyan tehetségeink, amelyek még sok-sok évre elegendő muníciót adnak, hogy ezt az ünnepséget, ezt a gála műsort ilyen körülmények között meg tudjuk tartani. Kezemben látható hangszert úgy hívják, hogy derbuka, vagy más néven darabuka. Az egész földközi tenger partján megtalálható. Marokkóban, Egyiptomban, Szíriában, Algériában, ami itt látható, és a Leskovszki hangszergyűjtemény részét képzi, ez egy nagyon különleges derbuka, hiszen cápabőrös, macska cápabőr bőre van rajta, és nagyon-nagyon szép intarziával van ellátva. Egész földközi tenger partján használják, mégpedig különböző táncos rendezvényekhez, pengetős hangszerek kíséretéhez. A cápabőr nagyon le tud mélyülni, hogyha a hideg sivatagi estében dobolnak a játékosok, akkor lecsapódik rá a pára, és nagyon mély lesz a hangja. Ezért régebben a tűzhöz nagyon közelültek, hogy a tűz melege felmelegítette a bőrt, és emiatt megfeszült, és magasabb lett. Ma már a koncerteken azért nem raknak tüzet a játékosok, úgyhogy infralámpát szoktak betenni, olyat, mint a kicsirkékeltetéséhez, és behelyezik a hangszerbe, az felmelegíti a bőrt, ezáltal megfeszül, és nagyon pontosan be lehet hangolni a cápának a bőrét a derbukán. Jó estét kívánok! Híróránkat, ahogyan azt már megszokhatták, ma is Kiemelő című magazinunkkal folytatjuk. Hamarosan vendégünk lesz Szedlacsak Emília, a Nemzeti Művelődési Intézet szakmai igazgatója. Befejezték az utolsó simításokat a Nemzeti Művelődési Intézet új székházán. Ebből az apropóból egy kicsit visszatekintünk vele a szervezet elmúlt közel egy évére. Ezt követően a ma indult helyi termékünnep látványosságaiból is ízelítőt adunk. Végezetül az Állatok Világnapja előtt tisztelegve két színes anyaggal is bemutatjuk önöknek a természet szerelmeseit. Tartsanak velünk! Befejezték az utolsó simításokat is a Nemzeti Művelődési Intézet új székházán, lakiteleken. A szervezet 2019-ben találta meg új székhelyét a népfőiskola épületei között. Arról, hogy jó döntés volt-e ide költözni, és mennyire tudott megbirkózni az intézet az egyre csak bővülő feladataival,
Szedlacsák Emiliát, a Nemzeti Művelődési Intézet szakmai igazgatóját kérdezzük ma. Köszöntöm a stúdióban, jó estét kívánok! Jó estét kívánok, köszöntöm én is a nézőket! Rögtön hogy kezdjük azzal, hogy ha valaki meghallja az önök nevét, Nemzeti Művelődési Intézet, mire kell gondolni, mivel foglalkoznak? Mi is a mi feladatunk, de szívesen beszélek erről. Az a mi dolgunk, hogy a művelődési házak, a településeken lévő művelődési házak szakmai módszertani munkáját segítsük, ahhoz adjunk számukra muníciót, ahhoz adjunk számukra ötleteket, javaslatokat, és természetesen képezzük is a kollégákat ezekbe az intézményekbe. De feladatunk az önkormányzatoknak a segítése is, hiszen 2018 óta a közművelődési szakma és a közművelődési szakterület egy megújuláson esett át, és valóban a jogszabályi környezete, a törvényi szabályozása, illetve egy emmi rendelet is szabályozza a közművelődést, ez megváltozott. Ez a megváltozott jogszabályi terület tulajdonképpen feladatokat ró ránk, és azt a feladatot adja számunkra, hogy segítsük az önkormányzatokat helyi rendeletet készíteni, ha amennyiben intézményt tartanak fenn, akkor az intézményi dokumentumok elkészítésében legyünk segítői. Ezt a feladatát a művelődési ház, azt gondolom, a mi művelődési házak a mi segítségünkkel nagyon jól meg tudták oldani, illetve folyamatosan, amennyiben szükség van rá, tudnak tőlünk segítséget kapni, hiszen mi több kiadványban is bemutattuk ezeket a jogszabálya által szabályozott dokumentumokat, amelyeknek az elkészítéséhez mintákat is adtunk számukra. De a művelődési házaknak a támogatása is különböző programokkal, projektekkel, illetve képzésekkel valósulhat meg. Ugye az önkormányzatoknak a kistelepüléseken legalább középfokú közművelődési szakembert kell alkalmazniuk. Ezek a közművelődési szakemberek a középfokú végzettséget, a mi intézetünk az, aki ezt a középfokú végzettséget meg tudja adni számukra. Tehát egy nagy képzési feladatunk van. Most indítunk egy 2000 fő foglalkoztatásával és képzésével kapcsolatos programot, ami azt jelenti, hogy a kistelepüléseknek, akik eddig nem foglalkoztattak közművelődési szakembert, egy évre átvállaljuk tőlük ezt a foglalkoztatást, és ki is képezzük a kollégákat. Mert ez egy fontos feladat, hogy a településen a közösségek megtalálják, vagy az emberek közösségé tudjanak válni, közösségekben tudjanak együttműködni, legyenek olyan tapasztalataik, legyenek olyan alkalmak, programok, rendezvények, ahol közösséggé válhatnak. Egy településnek mindig azt mondjuk alapvetően, hogy a közösségek adják a lelkét, mert építkezhetünk, felújíthatunk, teremthetünk munkahelyeket, de azért a közösségi élet az, amivel a lelkünk meg tud szabadulni a gondoktól, amiben egy kicsit szárnyalni tudunk. Mégis ezek a közösségi lehetőségek, amik egy településen felmerülhetnek, és ehhez mi mintaprogramokat tudunk mutatni, segítséget, szakmai anyagokat tudunk adni számukra. Tehát amikor valaki egy kis településen azzal találkozik, hogy ő közösségszervező, közösségépítő, közművelődési szakember, akkor gyakorlatilag, ahogy jól értem, akkor önök végig fogják a kezét, és az adott településen segítik, iránymutatnak, hogy hogyan is kell ezt a munkát, szakmát művelni. Nagyon jól fogalmazott valóban, legalábbis ezt szeretnénk, hogyha mi foghatnánk a kezüket, illetve mivel ez egy folyamat, mindig adódnak problémák. Tehát ugye azt gondoljuk, hogy egy közösségünk, egy népdalkörünk kiválóan működik, nagyon jó vezetője van. Igen ám, de az a vezető egyszer családi életében változás történik, vagy elhagyja a települést, vagy éppen más felé kacsingat, és mást szeretne csinálni, és már is ott a probléma, hogy nem találok vezetőt, segítségre szorulok, nem találok témát a közösségnek, hogy mit is lehetne csinálni. Ugye a közösségeknek mindig az a legfontosabb, hogy célt mutassunk számukra, hogy valami célért jöjjenek össze. Persze szeretünk együtt lenni, olvasgatni, de amikor olvasgattunk vagy próbáltunk egy darabig, akkor azt mondjuk, hogy hát most már próbáltunk, most már valami mást kellene csinálnunk. Akkor mindig egy új feladatot adunk számukra. Menjetek minősítő versenyre, mutatkozzatok be a másik településen, indítsatok egy új darabot. Ilyen például a Pajta Színházi programunk, ahol azt mondjuk a településeknek, hogy hát alakítsatok egy
színházi társaságot, adunk hozzá egy mentort is, egy csoportvezetőt, és akkor próbálkozzatok, hogy valamilyen színházi előadást mutassatok be. A tevékenység mentén alakuljon a közösség. Így van. 2017-ben, vagy 2017 óta működik a jelenlegi formában, ugye volt jogelőtt szervezet is. Az elmúlt időben egy kicsit többet lehet hallani a Nemzeti Művelődési Intézetről, különösen itt a mi környékünkön, milyenek az oka? Ugye 1946-ban az I.S. Gyula által alapított Népi Művészeti Intézet volt a mi jogelődünk, amire a legkorábbi időszakban emlékezünk, és szeretettel, hiszen I.S. Gyula egy olyan ember volt, aki érdeklődött a közösségek iránt, akinek fontos volt a közösség. Mi tulajdonképpen mindig szívesen foglalkoztunk a közösségekkel, a jogelőtt szervezetek is, hiszen ők voltak azok, akik feltárták, hogy a reformkortól milyen sok civil szervezet működött Magyarországon, és ezek a civil szervezetek tulajdonképpen 1945-ben a rendszerváltással, vagy a második kommunista időszakkal megváltoztak, ezek megszüntetésre kerültek. A rendszerváltás egy újabb hullámot hozott a civil szerveződésben. Hogy mi most itt Kecskemét környékén, igen, lakiteleken kicsit intenzívebben jelenünk meg, ez azt jelenti, hogy a székházunk került ide lakitelekre, és ettől valahol ebben a közéletben, ebben a vidéki tájban mi is szerepet kaptunk. De azt gondolom, hogy mi mindenkinek az intézménye szeretnénk lenni, tehát minden megyének szeretnénk, hogyha a művelődési háza, az önkormányzata problémáival hozzánk fordulna, de valóban egyfajta mozgást indít el az intézetnek a megépülése és az átadása. Én azt gondolom, hogy a közművelődés most találta meg az otthonát, a helyét ebben a lakiteleki székházban. Itt talált egy olyan szintérre, ahol láttuk is a felvételt, ahol meg tudja valósítani önmagát. Szép és méltó színhelye, ugye, ez, igen, az új székház. Igen, egy gyönyörű épület. Nem mehetünk el amellett a kérdés mellett, hogy ugye a koronavírus milyen hatással volt a közművelődési szakmára? Hogyan, milyen kihívások elé állította a szakembereket? Ugye egy pillanatra megváltozott az életünk, és féltünk egymással találkozni, és azért ez a közművelődési intézményekben, ahol ugye a face-to-face kapcsolatokról van szó, a próbákról, a találkozásokról, és minden a találkozásról szól, ott ez problémát jelentett. Maguk a művelődési házak azt gondolom, hogy fantasztikusan megtalálták a helyüket. Voltak, akik az önkormányzat ellátó funkciójában vettek részt, akik időseknek hordtak élelmet, gondoskodtak az ellátásukról gyógyszerrel, beszéltek. Nagyon sok fiatalt is foglalkoztattak így. Tehát, hogy ők megtalálták a településen azt a fajta tevékenységüket, amivel jót tudtak tenni, vagy segíteni tudtak az embereken. A másik részük viszont nagyon jól átmentette online térbe a programjait és a rendezvényeit. Voltak például olyan művelődési házak, akiknek a kollégák nagy része a segítő hálózatban vett részt, a másik részük pedig mesét olvasott gyerekeknek folyamatosan az adásban. Tehát, hogy vagy pedig olyan programokat találtak ki, ahol hagyományőrző programokat mutattak be gyerekeknek, felnőtteknek és mindenkinek. Láttuk, hiszen észrevettük, hogy a horgolás, a kötés valahogy visszatért az életünkbe. Ebben is azt gondolom, hogy a művelődési házak az élen jártak. Végezetül egy nagyon rövid kitekintést szeretnék, hogy mit érzékel, mi a jövő kihívásai a közművelődési szakma előtt? Én azt gondolom, hogy a jövő kihívásai az a tanulási folyamat és a képzés, hogy bár azt mondjuk, hogy középfokú végzettséget kell szerezni minden szakembernek, azért én azt mondom a fiataloknak, hogy muszáj a továbbképzésben ott lenniük, illetve muszáj, hogy képezzék magukat, és azok is még, akik főiskolát, egyetemet végeztek, muszáj, hogy mindig a képzésben, mindig az élet és a különböző közösségek életében jól részt vegyenek. Éltessék a szakmát, az lenne sokáig, az lenne a kívánatos számunkra. Ez nagyon szép végszó. Köszönöm szépen a beszélgetést. Köszönöm én is.
Péntektől vasárnapig, 10-től 18 óráig rendezik meg a 12. őszi helyi termék ünnepet Kecskeméten a Deák téren. Az ünnep célja, hogy ráirányítsa a figyelmet a helyben élő helyi terméket előállító kistermelők, kézművesek értékes munkájára és annak megbecsülésére. A rendezvény szlogenje ezúttal: éltessük a helyit, éltessük az igazit. 12. helyi termék ünnepről van szó, és nagyon örülünk annak, hogy az Aranyomok Egyesület az idén is megrendezhette ezt a rendezvényt. Ugye minden évben hagyományosan kettőt szoktunk, most a tavaszi sajnos elmaradt, így maradt a betakarítás ünnepéhez kapcsolódó helyi termékünnep. Természetesen ez egy nagy ünnep az őszi termékek betakarítása kapcsán. Most hoztuk a finomságainkat, és sok kistermelő és kézművesünk jött el, és örült, hogy van lehetőség végre árusítani. Valamint örül ennek a közönség is, hiszen azt gondolom, hogy nagyon fontos az, hogy végre találkozhassanak egymással az emberek, legyen egy kötetlenebb lehetőség, hogy személyesen is találkozhatunk. A meghatározás az a 40 kilométeres körzetből származó termék számít helyi terméknek, és azt árusíthatják a kistermelők, de tulajdonképpen most azért tágabb értelemben is fogalmazzuk ezt, hiszen hazai, magyar termék, magyar kézműves termékekről van itt szó mindenféleképpen, amiket itt kiárusítanak. Természetesen az egyedisége, a különlegessége, az, hogy esetleg volt-e már itt nálunk, sokan vannak most olyanok, akik most első alkalommal árusítanak, és most gyönyörködhetünk ezekben a termékekben, és kiváló ajándékokat lehet most a következő időszakra, akár karácsonyra is már bevásárolni itt a rendezvényen, hiszen nem tudni, hogy mi áll előttünk itt az ősz és a tél folyamán, lesz-e rá még módunk ilyen vásárba eljönni, tehát ez számít helyi terméknek. Sok szeretettel. Nagyon szépen köszönöm. És lehető virág. Varva Károly, mesterszakácsunk, világbajnok és olimpiabajnok mesterszakács, aki itt van közöttünk, őt felkértük arra, hogy mutassa be a zöldségszobrászati remekeit, és igazából a gasztronómiának egy különleges ágát műveli a Károly, azt hiszem tényleg világ színvonalon. Erről meggyőződhetnek a kedves vendégek, ha kilátogatnak ide. Folyamatosan alkot itt a rendezvényen, de már 3 nappal ezelőtt, reggeltől estig tényleg csodálatos módon díszítette fel a tököket, dinnyéket, cukkinét, répát, retket, amit éppen találtunk itt a térségben. Hál' Istennek közadakozásból sikerült az alapanyagokat beszereznünk. A selfie pad az egy kedves kolléganőnknek az alkotása. Azon gondolkodott, hogy szeretnek az emberek egy-egy ilyen termény oltár előtt tulajdonképpen fotózkodni, és egy férfi és egy nő a szüretet idézi tulajdonképpen ünneplő ruhába beöltözve, szüreti mulatságra készülve, várja a kedves vendégeket, hogy lefényképezkedjenek velük. Péntek, szombat, vasárnap vagyunk nyitva, minden nap 10-től 18 óráig, tehát azt gondolom, hogy bőven lesz lehetőség kilátogatni hozzánk, és ezt kérem, tegyék is meg a kedves lakosaink. Különleges papagájokat, pintyeket és más egzotikus díszmadarakat tekinthetnek meg a látogatók a mai napon nyílt díszmadár kiállításon. Összesen 214 díszmadár látható október 4-ig, vasárnap délutánig a Híros Aggóra emeleti kiállítótermében. Pár hónapos jákó papagájukat simogathattak a gyerekek a péntekennyét Híros Aggóra emeleti kiállítótermében a díszmadár kiállításon. Összesen 214 különleges díszmadarat csodálhatnak meg a látogatók. A papagájokat a nézők, a látogatók is azt javarészt ismerik, Hullámosban, Nymphában, Kis Sándorban, Nagy Sándorban különböző papagájokat ismernek. Ők Dél-Amerikából, Afrikából, Ázsiából és Ausztráliából valók. Tehát ezen a földrészeken vannak a papagájok, itt a mi papagájainknak is nagy része ezekről a földrészekről van. A kanárit azt, mindjárt váltok kanárira, a kanárit azt a Kanári-szigetek madara, na most nem őróla van, a kanáriról elnevezve a
sziget viszont Kanári az Kanári. Az onnan való, tehát az is Európa része, a Spanyolországnak egy szigete. A pintyek között, amik vannak, azoknak nagy százalék a zebrapintyek, zebrapintyek és a többi pintyváltozat, az szintén dél-amerikai, bocsánat, nem dél-amerikai, ausztrál származásúak. Vannak sirálykák, mindjárt itt az első kiállító ketrecben sirályka van. A sirálykának nincs, ez egy érdekes madár, ilyen szempontból nincs földrajzi, idézőjelbe téve földrajzi elterjedési területe, mert a sirálykát, a sirálykának amúgy is az a neve, a japáni sirályka, a japánok terjesztették ki. A Gulda Mandina, ami ausztrál madár, egy nagyon gyönyörű, szép színes madár, de nehezen volt tenyészthető, ma se egyszerű tenyészteni, és úgynevezett dada madárnak tenyésztették ki a sirálykát, mert ő a tenyésztés folyamán egy olyan dolgot örökölt, szedett magába, hogy minden elesett jószágot, madarat, még a gyémánt galambot is képes fölnevelni, etetni, és ezt használták ki nála. A Művelődési Központ Díszmadártenyésztő Klubjának rendezvényén megismerkedhetünk a papagájok, pintyek, egzóták és kanárik életével. Információkat kaphatunk arról is, hogyan kell őket otthon tartani. Az ideérkezők ezeket az általam felsorolt madarakat láthatják röpdékbe, kisebb kalitokba, vitrinekbe. Most van egy olyan dolog, ilyen néha szokott lenni majdnem minden évben, mert én amúgy otthoni viszonyok között kézzel nevelek madarakat. Tehát a keléstől kezdve az önállóvá válásig kézi nevelésben részesülnek, mert nem nevelnek a szülők, vagy rosszul nevelnek. Most is van itt 3 Jákob papagáj, azt etettem 9 órakor, bizonyos időközönként, tehát 4 óránként etetek, azt meg tudom mutatni gyerekeknek, akik még nem láttak ilyet. Tehát az egy ilyen, ez egy ilyen kicsi plusz itt az általános kiállításhoz képest. A kiállításon igény szerint tárlatvezetést is tartanak az érdeklődőknek a klub tagjai. Emellett természetfilmek is várják a kicsiket, akik így közelebbről megismerkedhetnek az állatvilággal. A kiállítás vasárnap 16 óráig várja a látogatókat a Híres Agóra Kulturális Központ emeleti termében. Ha állatok világnapja, akkor biztos, hogy meglepetéssel várja vendégeit a Kecskeméti Vadaspark. Az állatkert minden évben csatlakozik látványetetésekkel, állatsimogatásokkal az eseményhez. A Vadasparkban továbbá olyan különleges állatok is megtekinthetők, mint például a petymegek, a fekete párducok vagy az országban egyedülálló mandrillok. Az állatok világnapja Assisi Szent Ferenc nevéhez kötődik, aki Olaszországban a 13. században a Ferences szerzetes rend megalapítója volt, és őt tekintjük az állatok és a természet védőszentjének, mert nagyon közeli kapcsolatban volt az állatokkal, állítólag értett a nyelvükön. Minden évben készülünk az Állatok Világnapján, hiszen ez egy kiemelten jeles esemény a Vadasparkunk életében. Mindenképpen szeretnénk valami pluszt adni a látogatóknak, azon kívül, hogy kilátogatnak. Látványetetésekkel készülünk. Jelen esetben ebben az évben a rézuszmakákoknál és a mandriloknál fogunk látványetetést tartani, hiszen különlegesek, mandrilok ritkaságok, Magyarországon nálunk láthatóak csupán, és a rézuszmakákok pedig a közönség kedvencei, hiszen nagyon vidámak, nagyon mókásak, nagyon szeretik a látogatók őket, és az etetésük kapcsán be lehet mutatni, és lehet róluk mesélni nagyon sok érdekeset. Kicsi állatkert, de nagyon széles és gazdag az állatgyűjteménye. Ritkaságaink között tartjuk számon a fekete párducokat, akik évekig nem voltak, de érkezett egy fiatal pár, és nagyon, nagyon látványosak, nagyon, nagyon jól belakták a helyüket. Ezen kívül az örvösmedvék is ma már veszélyeztetettek a világban, és a hazai állatkertek közül is kevésben láthatóak ezek az ázsiai medvék, illetve az alaszkai fehérfarkasok száma is már lecsökkent a hazai állatkertekben. Itt egy pár él nálunk, Nanna és Lavina, ők is nagyon szépek, szép kifutóban, nagyon jól megvannak, és közönséges petymeg, ez a cibetmacska féle, az is ritkaság, nálunk láthatóak ezek a nagyon érdekes megjelenésű kisragadozók, olyan, mintha leopárdfortos lenne, a testalakja a vadászgörényhez hasonló, de gyönyörű nagy szemekkel, éjszakai ragadozó lévén, tehát őket is lehet látni. Még látható nálunk a szibériai tigrispár, a tigris alfajok közül a legnagyobb testű, szibéri és dorka, egy pár él nálunk, és ők is ugye a természetben veszélyeztetettek. Nagymacskák védelmére felhívjuk a figyelmet,
amikor náluk esedékes a látványetetés. Indiai antilopborjuk születtek, borjak, és van lámacsikónk, házi szamácsikónk, cseperedik zsebibaba, a Bennett kenguru bébi, és látható nálunk hógolyó a sarkiróka, sokak kedvence, aki mindig vidám, bóckodik, és sok kedves percet okoz a látogatóknak. És nagyon népszerűek az állatsimogatóink, hiszen van kameruni törpekecske simogató, nyuszi simogató külön, ahova be lehet menni, testközelbe lehet velük kerülni, simogatni lehet, etetni őket. Úgyhogy akinek nincs lehetősége otthon, itt ezt is átélheti. Általában a növényevőknél a lámák, a házi szamarak családjában szoktunk etetést szervezni, ahol a gyerekek is és a felnőttek is bekapcsolódhatnak az etetésbe. Ők maguk etetik meg őket előre elkészített réparopival. A híróra végén a nap legfontosabb híreit láthatják egy percben. Következzen az Esti Gyors. Idén is megünnepelték Kecskemét városnapját. A járványügyi helyzet miatt rendhagyó módon a rendezvényen adták át az önkormányzat összes díját és a legrangosabb helyi elismeréseket is. Mintegy 105 millió forintos beruházás megvalósításához 72 millió forint Európai Uniós támogatást nyert a márka. Az üdítőgyártó cég kapacitásbővítő beruházásának bejelentésén részt vett Varga Mihály pénzügyminiszter és dr. Salasz László országgyűlési képviselő is. Kellemes idő és séta várta a nyugdíjasokat a Benkó Zoltán szabadidőközpontban pénteken délelőtt. A programot a Nyugdíjasok Klubjainak Megyei Jogú Városi Szövetsége szervezte. Kályhákat adtak át ma délután a Vojtila Barátság Központ udvarán. 8 szociálisan rászoruló család kapott tüzelőberendezést egy-egy nemes lelkű támogató jóvoltából. Adásunkkal egy időben mutatja be a kecskeméti Katona József Nemzeti Színház az évad első premierjeként a Légy jó, mint halálig című musicalt. Kedves nézőink, hírórával legközelebb hétfőn várjuk Önöket este 7-től 8 óráig. A híradóban a legfontosabb hírekkel, azt követően pedig a kiemelőben számos háttérinformációval, érdekességgel szolgálunk minden hétköznap. Köszönöm a esti megtisztelő figyelmüket, további szép estét kívánok, viszontlátásra!